Köszöntöm a kedves nézőket, Zagykó László ferences szerzetes, a beszélgetőtársam. Harmadik nekifutásra követjük életútját, illetve harmadik alkalommal beszélgetünk. Első részben pasaréti gyermekkorról, második részben nagyjából a teológiai főiskola, illetve a ferences renddel való közelebbi megismerkedése rendtagként. Most a papszenteléstől szeretném, hogyha folytatnánk, de vannak személyek, akik itt is, ott is, előtte is, utána is nyomot hagynak Zagykó László életében, és mielőtt a szentelésről szó esnék, szeretném, hogyha Szedő Dénesről röviden említést tennénk, mert hát a magyarországi ferencesek között egy kimagasló tehetség és egy kuriózum. Szerb Antal róla mintázta az Utas és Holdvilág gubbiói szerzetesét, hogy más ne mondjak. Mit jelent számodra az ő alakja? Így van, amikor Dénesről beszélünk, elhunyt Dénesről beszélünk, akkor érdemes talán Dénesekről beszélni, mert hogy én Pasaréten aztán, amikor felszenteltek nem sokkal, a növendékek nevelője lettem, magiszter lettem, és hát a magiszter az akkor jó, hogyha nem csak tanító, hanem tanul is. Ez számomra olyan nagyon eszmény, amit Sötér István, a irodalomtörténész írt le Babicsról, hogy tanítványainak tanítványa tudott lenni. És hát, hogy én tudtam-e lenni, vagy nem tudtam, ezt most nem tudom elmondani, de azt én tudom, hogy mennyire sokat tanultam a tanítványaimtól is. Így például az egyik Dénesről is, a Dénestől is, a Barati Dénes testvértől, aki úgy jött be a rendben, egyébként ferences diák volt Esztergomba, és egy kiváló sportoló, vízipólós volt, és elég hamar egy súlyos betegség jelentkezett nálam, ha jól tudom, ráktüdő daganat, és nem tudták megmenteni, hosszan volt, igen-igen súlyos beteg élet és halál között, és ez a derék sportoló gyerek, ahogy hónapról hónapra, majd hétről hétre, napról napra fogyott, és lett egyre erőtlenebbé, és hogy belülről viszont lélekben valahogyan egyre tisztábbá és egyre egyértelműbbé vált számára, hogy itt a kérdés nem az egészség és a betegség kérdése, hanem hogy mi is a Jóisten akarata, és az a kérdés, hogy én ezt az akaratot, ezt hogyan tudom fogadni. Gyönyörű, amikor meghalt, Achilles testvér írt róla egy nagyon szép nekrológot az akkor még létező magyar barátba, és ebben a nekrológban leírja azt a beszélgetést, amit a Dénes és az édesanyja között zajlott le. Az édesanyja meglátogatja az ő beteg kisfiát, és a következőt mondja: kisfiam, szent miséket fizettem be, érted, hogy meggyógyulj. Erre a Dénes mosolyogva, nagy szemekkel, az volt neki, nem is tudott, kis szemekkel, nagy szemekkel, ránéz a mamára, és azt mondja, hogy na, ne erőszakoskodjunk a Jóistennel. Végig a derűjét meg tudta őrizni, ő vigasztalta mindig a látogatókat, és nem véletlenül hívták a testvérek Bubónak. Nem tudom, hogy
ki emlékszik még rá, hogy volt egy ilyen filmsorozat, hogy a Mézga család, a Bubó doktor, aki a melyik madárnak a képében volt a huhogó, melyik madár huhog éjszakánként? Bagoly. Bagoly, úgy van, a bagoly, és hatalmas szemei voltak, hatalmas kifejező szemei voltak, és amikor egyre soványolott az ő arcocskája, a szemei egyre inkább látványosakká váltak, és ilyenkor mindig eszembe jutott a Hemingway-nek a leírása az öreg halászról, aki miután megharcolt a hatalmas hallal, és már mindenes sebzett volt, már csont és bőr volt, és akkor leírja azt, hogy igen, minden roskatag rajta, de a szeme, az élő és eleven. Szóval ez az élő és eleven szem, amely a Jóisten élő és eleven szívéből táplálkozott, valahogyan megint csak ott van, az a történet ismétlődik meg, ami az édes Jézussal bizony, ott van a Golgotán, és az osztag parancsnok, akinek az a dolga, hogy őt kivégezze, az az osztag parancsnok sóhajt halálakor föl, hogy látván írja le Márk és Máté evangelista, látván, ahogyan meghalt, hogy ez az ember valóban Isten fia volt. Na szóval, ezek a hatalmas tanítások, az ahogyan meghalt a Dénes, valóban Isten fia volt. És ezt őrizzük róla a szívünkben, mint nagy tanítást, és én, mint akkor én tanítója voltam, de hát dehogy tanítója voltam. Hát nyilvánvaló tanítványa. Baratti Dénes. Ő volt a Baratti Dénes, igen. Szedő Dénesről is szóljál, légy szíves. Igen, a Baratti Dénes. A Szedő Dénes atyát már még növendék koromban ismertem meg, ő lett egyetemista koromban már a gyóntatóm, és úgy ismertem őt meg, hogy az irodalmi szemináriumunkon egy lábjegyzetben a nevével találkoztam, hogy a Szerbantal utas és a holdvilág Szeverinje, illetve Mihálya, és később, aki Szeverinként ferences lett, hogy az élő eleven emberről volt mintázva, és ez pedig a Szedő Dénes, aki egyébként költőként, íróként a nyugatban kezdte el, Osváth Ernő szerkesztette nyugatban, kezdte el a pályafutását, és ebben az értelemben Babits Móriczal együtt jelentek meg az írásai, és nézem ám, hogy hát de ki ez a, hol van most, éle még a Szedő Dénes, és akkor mondták, hogy igen, pár házal erről arra lakik a kolostorból, mert hogy ugyanis ő neki nem volt a keretbe, már nem fért bele, mert nem volt tanár, és ezért ő egy albérleti cselédszobába lakott a kolostor mellett pár házzal, és akkor gondoltam, hogy egy életem, egy halálom, hát én megkeresem, hát ilyen nincsen, hogy csak egy iromtörténeti lábjegyzetbe tudok egy ferencesről, miközben itt lakik három házzal arrébb. És így ismertem meg, és ez az első látogatás olyan volt, hogy utána a haláláig 1001 követte, és hát többek között a szennyesemet is nála tudtam letenni, és mármint gyóntatód volt. Gyóntatóm volt, bocsánat, így nem busta, de igen, gyóntatómként, és hogy mindig megdicsért, hogy amik a bűneket jól van, és mindig egy mondat volt esetleg a Szentírásból, ami bíztató
hozzáfűzés a Szent Jónásomhoz. Én nekem egész életemben oly nagy szerencsém vannak a gyóntatóimmal, az utolsó gyóntató, nem az utolsó, aki szerencsém most is én legutóbbi gyóntató, akihez járok 90, nem tudom hány éves, 6 éves Holló István atya, akinél az történt, hogy tápén lelkipásztorkodott pár hónap ezelőtt, amikor ez a história történt, és szépen elvézem a Szent Jónásomat. Hát ő is tényleg az irgalom, a kedvességnek a mintaképe, és a Szent Jónás után legalább 3 viccet elsütött. És megyek haza biciklivel, 20 perc nagyjából az út hazafelé, és mondom magamban a 3 viccet, hogy olyan jó viccek voltak, hogy ez ebédkor elsüssem, hogy el ne felejtsem elmondni a testvéreknek. Olyan sokáig mondtam magamban ezt a 3 viccet, hogy azt viszont elfelejtettem, hogy de mi az elégtétel? Mi a penitencia? Mi a penitencia? Én nem tudtam. És a következő Szent Jónásnak mondom, hogy hát baj van, mert hogy fogalmam sincs, hogy mi volt a penitencia. De a viccet emlékeztem. 3 viccet emlékeztem, úgy gondoltam, hogy ezt azzal felváltom, hogy elmondom a 3 viccet. És azt mondom, hogy ez kiváló megoldás. Szóval vissza kell térni persze Déneshez. Dénes atyára, igen. Borsos Miklós őt mintázta meg, de Szent Ferencnek hívják a szobrotokat, igen, a Pasaréti, igen, igen, kvadrumban, ugye? Tehát így van, így van. Szent így Ferencet van. Látta benne Borsos Miklós, így azért van, ez nem így. Akármi. És hát egy nagyon mély belső barátság alakult ki Borsos Miklós és a Szedőné Dénes között. Ennek a barátságnak a bizonyítékai lesznek azok a, nem tudok jó szót használni rá, de a gyönyörű az kevés, de gyönyörű levelek, amelyek reményeim szerint pár hónap múlva a Szedő Dénes összes művei második kötetben, a saját írásokban megjelennek, ugyanis számára a levél az egy alkotás volt. Mert hogy ő az írásában nem érdekelte, hogy hány embernek írt. Valahogyan olyan volt, mint a Pilinszky, aki azt mondja, vagy azt írja le a naplójában, hogy ne ringassuk magunkat tévedésben, nem ezt a szót használom, nem emlékszem most rá, de az arra igen, hogy amikor írunk, akkor a Jóistennek írunk, és ezt a felegbaráti szeretetnek a mámorába se felejtsük el. És valahogy ugyanez volt, hogy a Szedő Dénes a Jóistennek írta a leveleit, és minden egyes levele valójában olyan, hogy aki engem, ahogy írja, ahogy Jézus azt mondja, hogy beteg voltak és meglátogattatok. Tehát mindenki, aki a másik emberhez szól szeretettel, az hozzám szól, úgy írja ezeket a leveleket, mintha a Jóistenről írná. Hát egyébként pedig, szóval a Dénes atyának az írói és a költői munkásságát nehéz hova besorolni. Hát egyrészt arról most hosszú lenne beszélni, hogy miért nem tud a nagyvilág róla, hát ő a hibás, mert hogy nem menedzselte magát. Igen. Lefordítja a 131. Zsoltárt, a nagy bizalom Zsoltára, hogy mint a gyermek az édesanyja ölében, én úgy vagyok a Jóisten ölében, és így legyen Izrael, így bízzon a Jóistenbe, lefordítja a Szedő Dénesatya, és hát eléggé szabadon ezt a sort rejti, hogy feltűnni félek. Hát ez a feltűnni félek, és hát ezt olyan nehéz volt legyőzni, hogy most már azért ideje volna, hogy a nagyvilág is többet olvashasson tőle. És akkor kiderül az, hogy kicsoda is a Szedő Dénes, mint költő és író. És hova kell őt besorolni? Hát Ferenc pap költő. De minden esetre Kodálynak is szerzőtársa volt. Kodály fedezte föl másodszor. Mert az első felfedezője, mint költőnek, az az Osváth Ernő volt, aki verseket kért tőle a Nyugatba. Ez még gimnazista érettségi évében volt.
És aztán noviciát ferences lett, és ő el is akarta temetni, hogy ő semmi megjelenés, meg író, meg költő, hagyjuk ezeket a cifraságokat. És akkor Egerbe került, ott gyerekkórus vezényelt, és ott a Kodállyal, ott ismerkedett meg, és a Kodály a nyugatbéli írásait ismerte, és annak a nyomán hozott neki egy paksaméta anyagot, hogy legyél szíves, és erre írjál nekem verseket. És ez volt a második felfedezése. Jokulátor Domini. Az Úr énekmondója, szabad ember. Mint Szent Ferenc. Így van, pontosan. Szentelés, említettem, hogy a szentelésedről szól ez a beszélgetés, de a dénesekkel nagyon jó, hogy ilyen sok időt eltöltöttünk. 1973-ban szentelnek pappá. Kiszentelt, mi volt a papi jelmondatot, ha emlékszel rá, amire a penitenciára nem emlékeztél, de lehet, hogy erre emlékszel, és hát milyen élmény volt a szentelés, hogyha így visszagondolsz. Hát lassan aranymisés leszel, de még azért odébb van. Igen, mert hogy a horvát Zsigmond atya osztálytársa a Jeruzsálemi Biblikus Intézetben az Íjas József volt, aki kalocsai érsek, és ezért a Zsigmond atya őt kérte, hogy jöjjön el pappá szentelni, így aztán az Íjas érsek úr szentelt pappá Pasaréten. 73-ban. 1973-ban. Volt-e emléklapocska, szentkép, és volt-e rajta? Ja tényleg, jaj, hát most megint megfogtál, mert megint nem tudom, hogy mi volt az emléklapon a jelmondatom. Nem tudom, mert nem én választottam a jelmondatot, hanem az államegyházügyi hivatalban bekérették a jelmondatot, Váradi Béla atyát tartományfőnök volt, szegényként berángatták, és azt mondták, hogy az a jelmondat, amit én választottam, ami lehet, hogy bolondság volt, hogy nem szentírásból, hanem egy adiversből, a kiskarácsonyi énekből, a kis csizmám a sárban százszor bepiszkolnám csak az Úrnak szerelmemet, szépen igazolnám, és azt mondták a Váradi Bélának, hogy a szocializmusban a papnak nem kell besározni a csizmáját. Mire gondolt ez a fiatalember? Milyen sárra nem járulunk hozzá? És akkor ott szegényke Béla atyának gyorsan hirtelen ki kellett valamit találni, egy jelmondatot, és fogalmam sincs mai napig is, hogy milyen jelmondatot talált ki. De nagyon jó, hogy erre rákérdeztem, mert ez nagyon jellemző. Tehát, hogy ilyen korban éltünk, hogy egy szentképre milyen jelmondatot nyomtat rá egy újmisés, ehhez az egyházügyi hivatalnak rá kellett borintania, engedélyezni. Tehát gyakorlatilag megkötözve táncolhatott az ember. Így, igen. Fölszenteltek, következő alkalommal tényleg rátérünk papi, tanári munkádra, illetve az azokon keresztül szerzett élményekre. Köszönöm a nézők figyelmét, Zagykó Lászlóval életútjának harmadik szakaszát tekintettük át, sok személyes emlékkel, sok-sok szinte elfelejtett, de emlékezésre méltó ferences életúttal. Búcsúzom, legközelebb is tartsanak velünk!